Halleluja! Mindenki nagy szeretettel köszöntünk az élő adásunkba. Kérlek benneteket, hogy foglaljátok el a helyeteket, mert Isten igéjére fogom most fókuszálni. A gyermekszolgálatban is kérek mindenkit, hogy jöjjetek ki. Ima szolgálatban voltatok, tudom, tehát nagyon hálásak vagyunk érte, mert tényleg azért, hogy nem csak itt dicsérjük az Urat ebben a teremben, a gyülekezeti teremben, hanem a gyerekszolgálatban is már imádkoztak a testvérek. Nem tudjátok, akik az internet előtt vagytok, de elmondom nektek, hogy nagyon nagy imaharcosaim vannak, akik szeretnek Istenhez imádkozni már az alkalom előtt, itt vannak korábban, azért, hogy Istent magasztaljunk, hogy Istennek adjunk tisztességet és dicsőséget. Ámen? És szeretnék itt az alkalom elején feltenni nektek egy kérdést, és szeretném, hogyha megválaszolnál mindenki őszintén magának. Kész a ti szívetek, hogy dicsérjétek az Urat? Jól van, jó hangzás van itt, így örömkiáltás. És szeretném megkérdezni benneteket, mert hogy pásztor megkérte, hogy készüljenek egy kis igével kezdésképpen, de szeretném megkérdezni benneteket, hogy miért vagytok itt ma. Egy-két választ szeretnék hallani. Szeretjük az Urat? Túl akarjuk élni. Szeretném mást is hallani válaszokat, nem csak Erzsébet pásztornőtől, bárkitől. Dicsérni az Urat? Sanyi? Hosszú lenne. Tanulmányozni az igét. Rendben van, hallom válaszokat. Zsolt? Én azért vagyok itt, mert azt mondtad, hogy az utolsó időkben a gyertyatartók között jár, és várom. Az utolsó időben az Úr a gyertyatartók között jár, és ő várja. Ámen. Ezt várjuk, hogy az Urat meglássuk. Mert tényleg az, hogy az Úr most átvizsgálja a gyülekezeteket, átvizsgálja az embereknek a szívét, és fontos az, hogy a mi szívünk kész legyen. Fontos az, hogy mi az Urat várjuk, az ő akaratát keressük. És szeretném, hogyha kinyitnátok a Bibliátokat a Példabeszédek 25-nél. Tudjátok, a Példabeszédek könyvét olvasgattam ezen a héten, és hát nem finomkodik az írója. Tehát, hogy ő megmondja, hogy aki bolond, az bolond. És tudjátok, sok ember azt hiszi magáról, hogy milyen bölcs van, minden ember bölcs a maga szemébe, de amikor kinyitjuk az Istennek az igéjét, amikor elkezdjük olvasni, akkor jövünk igazán csak rá arra, hogy mennyi mindent csinálunk rosszul, hogy mennyi mindent csinálunk a saját akaratunk szerint, és nem az Urat kérdezzük meg először. De azért vagyunk itt a mai napon is, hogy megismerjük az Úrnak az akaratát, az ő tökéletes tervét, és hogy bölcsességre leljünk. Ámen. És akkor a 25. fejezet második versétől olvasom. Isten dicsősége az, hogy a dolgokat elrejti, a királyok tisztessége pedig, hogy a dolgokat kikutatják. Az ég magassága, a föld mélysége és a királyok szíve kikutathatatlan. Távolítsd el az ezüstből a salakot, és edényt készít belőle az ötvös. Távolítsd el a bűnöst a király elől, és igazsággal erősödik meg az ő trónja. Ne dicsekedj a király előtt, és ne állj a nagyok helyére. Mert jobb, ha azt mondják neked, jöjj, kerülj feljebb, mintha megaláznak egy előkelőbb előtt. Amint megláttál, ne vidd hirtelen perre, hogy végül ne kelljen kérdezned, hogy mit is cselekedjél, ha megszégyenít fele barátod. Peres ügyedet intézd el fele barátoddal, de másnak a titkán ne fedd föl, hogy ne gyalázzon téged, aki hallja, mert akkor rágalmadat nem vonhatod vissza. Mint az aranyalma ezüsttányéron, olyan a helyén mondott ige, mint az aranyfüggő és a színarany ékszer, olyan a bölcs intés a szófogadó fülnek. Ámen. Hát akkor szeretném ezt az igét kivesézni nektek egy kicsikét, hogyha már itt vagyunk. És az első az, hogy Isten dicsősége az, hogy a dolgokat elrejti. Istennek vannak titkai, amit nem mindenkinek jelent ki, de nagyon fontos az, hogy mi meg akarjuk ezeket érteni. A királyok tisztessége az, hogy a dolgokat kikutatják. Ezért nekünk fontos az, hogy mint Istennek a gyermekei, mint a királynak a gyermekei, keressük az ő akaratát, hogy azokat a dolgokat, amiket az Úr elrejtett, mi azokat megértsük. És ezért vagyunk itt a mai napon is, ezért van az, hogy el kellett készíteni nekünk a szívünket. Nem csak beesünk ide, most lehet ez nem a legjobb példa volt, de Isten igéjére el kellett rohannom, sajnálom. De az a lényeg, hogy nem csak beesünk ide éppen a napi teendőink közül, hogy akkor most 16 óra istentisztelet, beülök az első székre, amit meglátok, túlélem az istentiszteletet, utána meg rohanok haza mosogatni, nem így jövünk istentiszteletre. Jó dolog, ha mosogattok, de nem így kell, nem arra kell most fókuszálni, hanem arra, hogy Istennel vannak titkai, amiket elrejtett, és ezeket a dolgokat ki kell kutatnunk. Azért vagyunk itt, hogy ezeket megértsük és kikutassuk, ámen, mert Isten akarja velünk ezeket közölni. Ha viszont a szívünk nincsen elkészítve, akkor viszont az Úr ezt nem tudja nekünk megjelentetni. Bármilyen gyülekezetbe elmehettek, leülhettek, és utána végighallgatok egy prédikációt, lehet akármilyen felkent az a prédikátor, lehet proféta, vagy egy igazi apostol is, akit hallgattok, de hogyha ti szívetek nincsen ott, nincsen előkészítve, akkor bármit mondhat nektek a prédikátor, nem fogjátok megérteni. Mert az Úr azt akarja, hogy ti nyissátok ki a szíveteket. Az Úr azt akarja, hogy ti hozzátok szóljon a prédikáció által. Amikor pásztor kijön,
Lehet, hogy most kapta meg élete legnagyobb kijelentését az Úrtól, de mivel mi nem nyitjuk ki a szívünket, akkor nem tudjuk elvenni. De lehet az is, hogy csak egy Zsoltárt olvas fel, ennyi volt az Isten tisztelet, de a szívünk nyitva volt, és ez az Úr tud hozzánk szólni. És azt írja, távolíts el az ezüstből a salakot, és az edény készít belőle az ötvös. Távolíts el a bűnöst a király elől, és igazsággal erősödik meg az ő trónja. Az Úrnak a trónja igazságból áll, ámen. Az Úrnál van az igazság, mert minden embernek van saját igazsága. Minden ember, amikor gondolkodik, hogy most jól csináltam ezt, hát persze, hogy jól csináltam. Jól csináltam, hogy beszóltam, persze, hogy jól csináltam, hogy beszóltam ennek az embernek haragból. De lehet, hogy Isten igéje más mond. Lehet, hogy Isten igéje azt mondja, hogy legyél türelmes, legyél jószívű, segítsd a másikat, de az ember ezt nem akarja nagyon sokszor meghallani. És ezért van az, hogy az ezüstből először el kell távolítani a salakot. Amikor itt vagyunk az Úr házában, amikor imádjuk őt, amikor felmagasztaljuk az ő nevét, akkor el kell gondolnunk, hogy Uram, miben akarod, hogy én változzak? Uram, mondd meg nekem, hogy mit kell másképpen csinálnom ezen a héten, mit kell jobban csinálnom, hogyan tudom még jobban a te igazságot szerint járni. Mert az Úr azt akarja, hogy használható edények legyünk az ő házába. Az Úr azt akarja, hogy az utolsó nap ébredését berobbantsa, de ahhoz nekünk készen kell lennünk. Ahhoz nekünk ott kell lennünk az Úr előtt, és kérnünk kell, hogy Uram, te használj engem. Uram, te tölts meg engem a te szent szellemeddel, mert én akarom, hogy használj engem. Én nem akarok passzív lenni, mert hogyha visszalapozunk egyet, akkor azt olvassuk a 24-es fejezet 3. versébe. Bölcsesség által épül a ház, és az értelem erősíti meg azt. Tudás által telnek meg a kamrák mindenféle drága és értékes javakkal. A bölcs férfi erős, és a tudós ember nagy erejű. Ámen. Azt olvassuk, hogy bölcsesség kell ahhoz, hogy Istennek a háza megteljen. Nem lehet csak mindenfélét a saját akaratunkból csinálni, hanem az Úrnak a vezetésébe bele kell állnunk. Ha azt akarjuk, hogy a Magyarországon robbanjon az ébredés, hogyha azt akarjuk, hogy az emberek megtérjenek, hogy az legyen, hogy tényleg a tárházaink telve legyenek javakkal, akkor Istennek a bölcsességét át kell vennünk. És ezért a bölcsességért vagyunk itt. Mert ugyanúgy azt olvassuk a 30. versben, elhaladtam a lusta ember mezeje mellett, és az esztelen szőlője mellett. És íme mindenütt fölverte a tövis. Színét elfette a gyom, és kőkerítése leomlott. Mikor ezt láttam, elgondolkodtam, és erre nézve ezt a tanulságot vontam le. Egy kis álom, egy kis szunnyadás, egy kis összetett kézzel heverés. És így jön el a szegénységed, mint az úton álló, és ínséged, mint a félrevezetett férfi. Erre kell figyelnünk, hogy most nem annak az ideje van, hogy csak otthon imádkozgatunk, és nem teszünk semmit az Úrért, hanem ki kell állnunk a terekre. Mondanunk kell az embereknek, hogy térjetek meg, mert Isten országa elközelített. Mert tudom, hogy sokan imádkoztak otthon azért, hogy az emberek megtérjenek, de a világban már nem szólnak az embereknek azt, hogy meg kell térnetek. De az Úr nem csak azt a feladatot bízta ránk, hogy imádkozunk, hanem azt, hogy szóljunk, hogy legyünk bátrak, hogy ne lustoljunk el, mert sok vallásos felekezet ezt csinálja, hogy ó, Uram, add meg, hogy az emberek megtérjenek. Megváltozzanak. Ámen. És utána mennek, élik a világi életüket. De nem ezt bízta ránk az Úr, hanem azt bízta ránk, hogy a bölcsességével együtt szóljunk, mert az Úr akarja adni a szellemi ajándékokat, akarja adni az ismeretnek a beszédét, a tudománynak a beszédét, hogy szólsz az embernek, és megmondod, tudom, hogy mit tettél múlt héten, és te ebből meg akarsz térni, és itt van a lehetőség, hogy megszabadulj a bűnöktől, megszabadulj a démonoktól, az elnyomástól, és az Úr ezt fel fogja kenni. És amikor szóltak a bölcsességgel, az Úrnak a bölcsességével, akkor az Úr felkészít titeket. És a 11. versben az van, mint az aranyalma ezüst tányéron, olyan a helyén mondott ige, mint az aranyfüggő és a színarany ékszer, olyan a bölcs intés a szófogadó fülnek. Lehet, hogy most intést fogtok hallani a prédikációból, velem számtalanszor megvad már, és tudom, hogy olyan... savanyú képpel ülhettem végig azokat a prédikációkat, hogy pásztort inkább nem kérdezem, hogy mi volt a véleménye, mert tudjátok, én olyan vagyok, hogy először nem szeretem hallani az intést, először nem szeretem hallani, amit elrontottam, és szerintem ezzel sokan így vagytok, de viszont nekünk el kell csendesedni ilyenkor, és végig kell gondolni, Uram, hát megint neked volt igazad. Uram, ebbe tényleg változnom kell. És akkor az Úr tud bennünket használni, akkor meg tudja erősíteni a mi lábainkat. És zárásképpen szeretném nektek felolvasni az 57. Zsoltárt, a 8. verstől. És itt szeretném, hogyha újra megkérdeznétek magatokat, hogy kész a ti szívetek, mert a Zsoltárban ezt olvassuk. Kész a szívem, Istenem, kész a szívem, hadd énekeljek és zengedezzek. Serkenj föl dicsőségem, serkenj föl lant és hárfa, hadd költsen föl a hajnalt. Hálát adok neked, Uram, a népek között, és zengedezzen neked a nemzetek között. Mert az egekig ér a te kegyelmed, és a felhőkig a te hűséged. Magasztaljanak az egekig, Istenem, és az egész földet töltse be a dicsőséget. Ámen.
ez az időszak fog elérkezni, az Úr dicsősége betölti az egész földet, hogy amikor az emberek kimennek evangélizálni, az Úr odaáll melléjük, a Szent Szellemmel együtt tudnak csodákat és jeleket tenni. Mert az egyházban most lehet, hogy azt látja, hogy kiveszett a hit, ami nagy probléma, de az emberek vissza fogják kapni a hitet, vissza fogják kapni a Szent Szellemmel való kapcsolatot, ezért mi kiáltani fogunk, és nem hallgathatunk el, mert felkeltjük a hajnalt, ámen. Lehet, hogy az egyház most úgy van, hogy éjszakában van és alszik, de mi felkeltjük a hajnalt, mi által, a dicséretünk által, mi által, hogy elkészítjük a szívünket, és a mai napon is így fogunk kiáltani az Úrhoz, így fogunk bemenni az ő jelenlétébe, ámen. Kicsit nagyobb örömet várok tőletem, mert az Úr elkészíti az ébredést, és felkeltjük a hajnalt, ámen. Nem halk szóval, hanem kiáltással, az Úrhoz való kiáltással, az Úrnak való zengedezéssel, és így kérlek meg, Kata, hogy akkor imában kerüljük be az Úrnak a jelenlétébe. Ámen.